Amióta a Sényű visszakerült az NB3-ba, minden idénynek azzal a céllal vágott neki, hogy a bajnokság végén egy számjegyű helyezés álljon a csapat neve előtt a tabellán. Ezt eddig sikerült is teljesíteni, az elmúlt években sorrendben a 6., a 4., a 8. és a 7. helyen zárt az Imrő László Fiumei Viktor páros által irányított együttes. Ezen a nyáron a csapat kevésbé, a mezőny viszont jelentősen átalakult, így változott a célkitűzés is. Valóban nem volt ugye nyáron olyan óriási játékos mozgás a tavalyi szezonhoz képest, viszont tudtuk jól, hogy ez sokkal nehezebb lesz ez a bajnokság most idén, mint az elmúlt 4 évben. Erősödtek a csapatok is, sok csapat átalakult, ugye rengeteg olyan csapat távozott ebből a csoportból, vagy kiesett, akiket például tavaly oda-vissza megvertünk, így a biztos bennmaradást tűztük ki célul. Mi is azért ettől függetlenül, hogy a bennmaradást tűztük ki célul, sokkal több pontban gondolkoztunk, de tényleg nem úgy jöttek össze sajnos a dolgaink, szerintem az alapozásunk se úgy sikerült, elég későn állt össze a csapat, még menet közben is igazoltunk, aztán ugye a bajnokság második felére kezdett már úgy inkább kialakulni ez a dolog. Menet közben voltak ugye igazolásaink, azok jól jöttek, mert volt olyan mérkőzés, ahol egy-két ember ült a kispadon csereként. Nagyon sok sérülés is hátráltatta egyébként most ezt az őszt. Talán az elmúlt 4 évben nem volt összesen ennyi sérültünk. Volt, hogy 3 ember is egyszerre gipszbe volt. Úgy gondolom, hogy a tavasznak mindenképpen a legnagyobb erősítése számunkra az lehet, nem lesz ilyen nagy játékos mozgás, hogyha ezek a sérült emberek felépülnek. A tavaszt jól kezdte a Sényű, hiszen az előrehozott első tavaszi fordulóban nyerni tudott Putnokon. Ezzel együtt 20 fordulót követően a csapat 20 ponttal a 17. helyen áll a tabellán, amelyet a BVSC Zugló vezet 52 ponttal. Mint az eredményekből kiderül, az elmúlt hónapokban a sikerek mellett a negatívumok voltak többségben a csapat életében. Fájó pont az azért most volt bőven, de 2 meccset emelnék ki, ami tényleg nagyon fáj, és mai napig nagyon nehezen emészthető. Az egyik az a 60-i mérkőzés volt, ahol a 89. perc még 1-0-ra vezettünk, majd sajnos pár perc alatt kikaptunk 2-1-re, valamint az utolsó előtti mérkőzésünk Tiszafüreden, ugye az is egy fájó történet volt, ott a 90. percben 1-1-nél 11-es hibáztunk, majd sajnos ez megbosszulta magát, és kikaptunk 93-ba. Voltak tényleg pozitívumok is, ide venném mindenképpen a DVTK 2 elleni pontszerzést, azt mindenképpen bravúrnak tartom, mert ott egy nagyon extrán visszajátszókkal teletűzdelt csapat ellen sikerült pontot szerezni, valamint ugye a tavaszi első mérkőzésünket, a Putnok második helyzet Putnok otthonából ugye nyerni tudtunk. A sényői futballisták jelenleg a pihenőjüket töltik, és már az is eldőlt, hogy Fabu Márton és Matyi Zoltán távozik a csapattól, így ők már nem lesznek ott az új év első edzésén. Január 5-én fogjuk kezdeni a felkészülésünket. Általában ott ezekben a fagyosabb, hidegebb időkben, ugye még a pályák talaja minősége nem olyan, addig Kemecsén szoktunk egyébként edzeni. Ez most lehet változni fog, idén lehet Nyíregyházán fogunk majd valamelyik műfős pályán készülni. Aztán majd, ahogy az időjárás engedi, ugye akkor visszatérünk majd Sényőre, de ugye olyan nagyon hosszú felkészülésre nem tudunk számítani, mert február elején már kezdődik a bajnokság. A Sényű hazai pályán kezdi a 2023-as évet, a 21. fordulóban a 6. helyen álló Karcag látogat Kapacináékhoz.